Szervusz, Lakatos Manyi vagyok, parancsolj, miben segíthetek? Gyerekkoromban hallottam ezt a szót, hogy buzi, és hogy mindig ilyen nagyon rossz felhanggal, családban is, meg hát így ilyen ismeretségi körben, meg az utcán, meg mindenhol, és érdekes módon, hogy akkor is, amikor még én nem voltam ezzel tisztában, akkor is elég rosszul érintett engem ennek a szónak a használata. Tehát, hogy ilyen tök fura volt, hogy én más vagyok. Az abból a szempontból elég hamar kiderült, hogy én általában gyorsan és elég öntudatosan női karaktereket kezdtem el vinni. Tehát 3 éves koromban mennyasszony voltam, utána rögtön a Bakkara énekesnője, aztán általános iskolában Csepregi Éva, úgyhogy az már ott egy elég durva másság volt, és aztán ahogy így növekedtünk, tök érdekes volt, hogy mindig az a tapasztalatom, hogy így a mikrokörnyezetem sokkal elfogadóbb irányba, tehát az osztályom imádott, ott nem volt kérdés, hogy most lányokkal játszom és fiú vagyok, és aztán így az iskolának a többi osztályában ez meg ugye természetesen fura volt, és akkor onnan elkezdtem kapni a beszólásokat. Emlékszem, tornaórán egyszer mindig föl voltam mentve, de amíg még nem mentettek föl, addig hát borzasztó kínosan éreztem magam a férfi öltözőben, és hát természetesen néztem a fiúkat 7.-8. és azt tudom, hogy egyszer, amikor mi éppen öltöztünk át, és éppen jött a következő egyen nagyobb osztály, és én ott zavaromban jobbra-balra néztem, és közben figyelgettem, akkor így oda rohant hozzám egy fiú, és így elkezdett ilyen alsónadrágba táncolni előttem, és ilyen iszonyatosan kellemetlen volt. Hogy én tínédzser koromban már a fiúkhoz vonzottam, és akkor így szövődtek ilyen furcsa, erotikus barátságok, stb. Az nem arról szólt, hogy én most melegnek definiálom magamat, hanem arról szólt, hogy én kerestem az utamat, meg kerestem az embereket, meg kerestem azokat, akikkel ezt valahogy meg lehet élni, és tudom, hogy akkor tínédzser koromban még nem nagyon voltak szórakozó helyek sem, hanem vagy legalábbis én nem ismertem őket. Egy helyről olvastam, az Egyetem Presszóról a Ferenciek terén, ami egy ilyen ikonikus hely volt, és ahol én nem mertem bemenni. Tehát én többször gimnáziumból hazafelé, a Kökiről leszálltam a metrón a Ferenciek terén, és így belestem, és elmenekültem, elszaladtam, soha nem mertem bemenni. Amikor én igazából ezt így kimondtam először, ez természetesen az apámnak az ilyen kicsit elefánt a porcelánboltba coming out-oltatása volt, amikor nem bírtam már azt tovább, hogy állandóan azzal basztat, hogy ki a barátnőm. Ugye én együtt éltem vele tínédzserkoromban, és akkor mindig jött hát ő akart egy ilyen apa-fiú kapcsolatot fenntartani, amiben én nem voltam nagyon partner, és akkor mindig jött ezzel a heccelődéssel, hogy akkor melyik csaj tetszik, melyik csajval így, meg úgy, és akkor ebből így mindig próbáltam kitérni, meg kifarolni, és amikor elmentem Madridba, ott hagytam őt, meg ott hagytam Magyarországot is, akkor a gyorsforgalmi úton újra ezt a témát behozta, és akkor azt mondtam, hogy na jó, hát akkor most nem is tudom mi volt, tehát ez nem is egy tudatos dolog volt, hanem ott valahogy így elszakadt egy húr, vagy így telítődött egy pohár, és akkor gondolom abból, nem gondoltam akkor sem át, hanem az egy ilyen abszolút ösztönös, ilyen indulati reakció volt, de valószínűleg az is benne volt, hogy most úgyis elutazom, és most minek ezt még így folytatni még az utolsó pillanatban is, és akkor elmondtam, hogy igen, én meleg vagyok. És akkor ez volt az a pillanat, ahonnan én igazából kimondtam, és akkor ennek megfelelően gyakorlatilag én meleg lettem. Igen. Azt gondolom, hogy nagyon sokféleképpen vagyunk melegek vagy valamilyenek, és nagyon sokféleképpen éljük meg a saját dolgainkat, és ebben például az én figurám, az egy szélsőséges figura, sok olyan ellenvéleményt és kritikát kapok, hogy én milyen példát mutatok a melegekről, semmilyen példát nem akarok mutatni a melegekről. Én a saját életemet akarom élni, és a saját szexualitásomat akarom élni, és a saját élményeimet akarom élni, és egyébként segíteni akarom azokat, akiknek szükség van a segítségemre. Igazából az életemnek az első 30 évében nem... Tehát az egy ilyen elég nagy rohanás volt, egy elég nagy cunami, ami még arról szólt, hogy nem felfogni az esetleges kudarcokat, nem szembesülni vele,
nem feldolgozni, hanem rohanni tovább. Tehát, hogy így emiatt igazából talán ilyen testi jelek, vagy nem tudom, ilyen kifejezetten fizikai pofonok voltak azok, amik néha megállítottak, de nem voltak ilyen magamba fordulós időszakok. És aztán utána, hogy elindultam egy olyan önismereti úton, ami arról szólt, hogy oké, de hogy pont arról szólt az élet, hogy ne rohanjunk át rajta, hanem álljunk meg és nézzünk szembe. És aztán természetesen, ahogy ezen az úton az ember halad, akkor egy idő után elkezdi megtanulni saját magát is hallgatni, és saját magát is úgy meghallgatni, hogy utána építeni tudja, vagy gyógyítani tudja, vagy emelni tudja, és akkor ezt is, ha erre ráérez az ember, hogy ez valahogy működik, akkor ezzel kell utána minél jobban foglalkozni. Az a helyzet, amikor egy ember egy másik embert hallgat, és empatikusan meghallgatja a problémáját, és utána mond, vagy nem mond, vagy csinál bármit, vagy varázsol, vagy akármi történik, az már egy olyan helyzet, amiben egyszerűen az ember megéli azt a bizalmat, vagy ezt az ősbizalmat, ami pont ahhoz segít, hogy ne érezd magad a padlón, vagy ne érezd magad teljesen kiütöttnek. Úgyhogy szerintem ez egy tök fontos dolog, és ezt tanácsolom mindenkinek, akár a barátaival is, vagy olyan barátaival, akik hallgatni tudnak, őt meg tudják hallgatni. Ne korlátozzátok be magatokat mindenféle elvárásoknak, hanem merjetek ebben is egy picit szabadok lenni, és megkeresni azt, hogy hol van nektek a helyetek.